Sziasztok! Ildi Oriflémes csatornáját látjátok, és egy kicsomagoló videót. Az Oriflémben a 2-es katalógus időszakban járunk most. A 2-es katalógus február 15-ig érvényes, és pár dolgot hoztam most nektek, amit nemrég kaptam meg a postán, illetve most érkezett csomag. Tehát először is, hát nem aprózom el, azért én szeretek sok következő katalógussal dolgozni, így, hogyha nincsen katalógusotok, keressetek. Tehát van itt az új katalógus, a következő, ő lesz a 3-as, ez van a csomagomban. És pár szórólapot is kapunk most a csomagban. Tehát a mostani kampányban az új belépőknek a startprogram a 2-es, 3-as katalógus időszakban érvényes. Erről fogok csinálni egy külön videót, hogy milyen ajándékokra lehet szert tenni újként, vagy pedig, ha már tag vagy, milyen ajándékokat kaphatsz, illetve szerezhetsz meg csupán 299 forint jelképes összegért. És még egy nyomtatvány jött itt most ebben a csomagban, az Norhiennek kell mondani, ékszerkatalógus. Ezt az ékszerkatalógust meg tudod vásárolni, ide írom a kódszámát a videóra. Érdemes megvenni, ez a 3-astól a 7-esig lesz érvényes ez a katalógus, egy nagyon szép minőségi kiadvány. Aki a 7-esben már vásárol, 17-esben, Szóval, hogyha vásároltál az előző kampányban, akkor a hozzáadott termékként 199 forintért lesz a kosaratban, de meg tudod rendelni, ide fogom írni a rendelési kódszámát az ékszerkatalógusnak. És akkor ennyit most a kiadványokról, és csináljunk helyet itt a termékeknek. Hát nagyon szép minőség, így a méretét így látjátok ehhez képest, hogy ekkora most ez a katalógus, és a startszórólap. Miket vettem a mostani katalógusból? Nem sok mindent. Kedvencem ez a kéztisztító, nagyon-nagyon jól ápol, nagyon jó minőségű fertőtlenítő, és 560 forintért vettem meg, most ebből 2-t vettem. Természetesen a legújabb parfümükből, a Lost in You-ból is vettem. Nagyon-nagyon finom, édes illat. És össze-vissza veszem ki a termékeket mindenféle logika nélkül. A bazárból egy aloés kézkrém. Interneten a web ajánlatok között találhatunk régi, megszűnő termékeket nagyon jó árban. Ez a web ajánlatokban volt ez a mandulatejes testápoló, azt hiszem 1000 forintért. Ez a 150 millis krém, ha jól emlékszem, 800 forintért. A web ajánlatok között egy Essence & Co. Kardamonos gyapott virágos testápoló, ez szintén 1000-es volt, és ez pedig mini katalógusból sarokreszelő. Mi van még itt? Egy arckrém 75 millis az Essenciál sorozatból, papaják kivonattal, egy nagyon jó kis hidratáló, 560 forint volt, ha jól emlékszem. Golyós dezodort találtam 400-ért azt hiszem a webajánlatok között, Lucia, és a mostani katalógusnak egyik jó ajánlata az Enigma EDT. Azt hiszem, hogy 3600 forint volt törzsvásárlói áron. Van itt egy arckrém is, az Ecollagén arckrém, ami
amit úgy vehetek meg olcsón, hogy a Top klubosként 2199 forintért, a Top klubról is olvashatok az általam küldött hírlevelekben, és pár új termék van itt, a következő már a 3-as katalógus legújabb termékei, egy új Giordani spirál. Nézzük meg a keféjét. Igen, úgy látom, ez egy szilikon kefe. Egy új Giordani spirál, újdonság lesz még. Közeledik a nőnap, nagyon gusztusos tusológél, isteni virágillattal kézkrém. Egyre szebbek ezek a csomagolások, úgy látom, és egy virág mintájú szappan. Újdonság, egy Giordani csipesz. Hát ez nem újdonság, ezt szintén bazárba találtam. Giordani púder, az egyik egy új, az a következő katalógusban megjelenő új Giordani púder, és mivel a régit kivonják a forgalomból, ezért a régit 1600-ért tudtam megvenni az internetes webajánlatok között. És 2 ékszer, ami a Norhien kollekció terméke. Ezek nagyon különlegesek, ezek az ékszerek, tehát ez a 3-as kampánytól lesz vásárolható, ez a katalógus pedig a 3-astól a 7-esig érvényes. Szerintem okvetlenül rendeljétek meg ezt a katalógust. És ebből a fülbevaló és a nyaklánc, amit már megszereztem előre, ezek kézzel készült ékszerek, és természetes köveket tartalmaznak. Ajánlatos a kis gyönyörű tokjában tartani. Gyönyörű kis Norhien zsákban. És ez vajon melyik lesz? Wow, ez a nyaklánc. A nyaklánc. És akkor próbáljuk meg közelről. Tehát természetes kövek, azt hiszem ez réz, ez a kis logó, és a Norhiennek a logója, ami a zárón van, és akkor kukkantsunk bele a másikba is, ami a fülbevaló. Gyönyörű a csomagolás ebben is. Ó, de szép ez a kis zsinóros tasak. Nézzük meg akkor a fülbevalót. Minden ékszer másmilyen, mivel ezek természetes kövek, és mindegyik különböző. Nagyon-nagyon gyönyörű, finom, gusztusos, finom darabok. Én azt hiszem, hogy ennek nagy sikere lesz. Azt vettem észre, hogy a katalógusban egész áron található, de az aktuálisban pont ezt az ékszert akciós áron fogjuk majd megkapni. Hát ennyi lett volna már a kicsomagolás, nem volt rövid. Fogok nektek jönni külön videóval, ami bemutatom a új startprogramot, és fogok jönni egy olyan videóval, amiben átlapozzuk a Norhien ékszerkatalógust is.
de online is már megtalálható az Oriflame honlapján. És ne feledkezzetek el a Joker termékről, most ez, amit ide bevágok, ez a Joker termék, ami kiváltja a postaköltséget, tehát hogyha kevés dolgot vásároltok, akkor érdemes mindenképpen Joker terméket is rendelni, hogy ingyenes legyen a szállítás. Ehhez a csomaghoz nem kellett, mert ez elérte a 100 font mennyiséget, az körülbelül 23 000 forint vásárlás, akkor már ingyen szállítja az Oriflame, illetve a postaszámunkra a termékeket és a csomagot. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok, szép napot kívánok!